570 millió forint. Ennyi forgalmat generáltam mindössze 3 hónap alatt. 4 év tapasztalat, folyamatos fejlődés, és az eredmények magukért beszélnek. Na de bontsuk le ezt az 570 milliót. 12. kerület, Óra utca. Kis alapterületű panorámás lakás, sosem került ki hirdetésre, 102 millió forintért adtam el. 13. kerület, Kárpát utca. Egy felújítandó panellakást mindössze 24 óra alatt értékesítettem, 74 millió forintért. 11. kerület, Turkey utca. Egy átlagos állapotú családi ház mindössze 1 millió forintos alkuval 1 hónap alatt 104 millió forintért adtam el. Paulei Ede utca, az Operánál. 58 négyzetméteres lakás 2 hónap alatt 114 millióért adtam el. 11. kerület, Villányi út. Felújítandó lakás, amit a meghirdetett árhoz képest 16 millió forintért többért adtam el, 101 millió lett a vége. 9. kerület, Üllői út, mindössze 2 hónap alatt 75 millióért értékesítettem. Nekem ez nem csak munka, hanem szenvedély, és minden eladó megérdemli, hogy ilyen eredményeket kapjon. Ha te is így gondolod, akkor keresd bátran!